Tiszamogyorós és Eperjeska térségében vették őrizetbe a több mint 10 embert a pénzügyi nyomozók. Alig 2 hónap leforgása alatt ez már a második nagyobb rajtaütés az illegális dohánykereskedőkre. A mostani esetben a bűnszervezet vezetője biztosította az elkövetéshez szükséges technikai eszközöket, illetve ő szervezte a cigaretta illegális útját Magyarországra. A szervezet tagjait úgy mozgatta, hogy egyesek figyelték a környéket, mások a pakolásért és a szállításért feleltek. A bűncselekményből származó jelentős bevétel a bűnszervezet irányítói szerencsejátékokra és luxusnyaralásokra költötték. A pénzügyi nyomozók egy időben 8 helyszínen tartottak házkutatást, mely során lefoglalták a bűncselekmény bizonyítékait, illetve a bűnszervezet tagjai közül 4 főt őrizetbe is vettek, és ez a 4 fő előzetes letartóztatásba került. A pénzügyi nyomozók a nyár elején Záhony Zsurk térségében már felderítettek egy másik jelentős bűnszervezetet, amely kikerülve a vámellenőrzést a Tisza határszakaszán nagy mennyiségű 120 millió forint értékű cigarettát hozott be Magyarországra, és a szállítmányt orgazdáknak értékesítette. A bűnszervezetet, amelynek 5 tagja előzetes letartóztatásban van, szintén egy ukrán elkövetői kör segítette.